Az iskola udvarán az őszi szél halkan kergette a sárguló leveleket, miközben Ádám szorosan fogta kislánya, Lili apró kezét. A férfi kopott kabátja éles ellentétben állt a parkolóban csillogó, méregdrága luxusautókkal. Ekkor egy tűzpiros autó ajtaja halkan kinyílt, és Petra lépett ki belőle. A nő, aki egykor a mindene volt, most az intézmény leggazdagabb támogatójaként állt előtte. Ádám megdermedt a hirtelen felismeréstől, hiszen 10 esztendővel ezelőtt a lány azt mondta neki, sosem lesz elég jó hozzá. Most a sors kegyetlen játéka újra egy asztalhoz kényszerítette őket, ahol a múlt sebei és a jelen fájdalmas megaláztatásai egyszerre törtek a felszínre. Mielőtt visszatérnénk a történethez, mondják el, honnan néznek minket, és ha ez a történet megérintette önöket, feltétlenül iratkozzanak fel, mert holnapra valami rendkívül különlegessel készültem. Ez az elbeszélés rávilágít arra, hogy a valódi értékek nem a pénztárcában rejlenek, hanem a szívünk mélyén hordozott hűségben és az őszinte, tiszta szeretetben, mely győzedelmeskedik. A hajnal első fényei még csak bátortalanul tapogatóztak a konyha repedezett falain, amikor az ébresztőóra halkan ketyegő hangja betöltötte a teret. Ádám már ébren volt, valójában soha nem is aludt igazán mélyen. Az évek alatt hozzászokott a félálomhoz, ahhoz az állapothoz, amikor a test ugyan megpihen, de az elme szüntelenül őrségben marad, mint egy régi őrtorony a határszélen. A sötétségben kinyújtotta a kezét, és megérintette a kisasztalon heverő tárgyat, amely minden egyes napjának kezdetét jelentette. Ez egy régi, csorba szélű kávésbögre volt, amelynek máza már régen megkopott az ezernyi mosogatástól és a dolgos kezek dörzsölésétől. Ez a bögre nem csupán egy egyszerű használati tárgy volt számára, hanem egyfajta horgonya múlt és a jelen között, egy csendes tanú, amely látta minden örömét és minden elfojtott zokogását. Ezt a bögrét még Marikától, a feleségétől kapta a 10. házassági évfordulójukra, még azokban az időkben, amikor a jövő olyan fényesnek tűnt, mint a frissen aratott búzatábla a júliusi napfényben. Alig 2 évvel később az asszonyt elszólította az ég, és Ádám ott maradt egyedül, karjában az akkor még csak tipegő Lilivel. Az ujjai most végig simítottak a porcelán hűvös felületén, és érezte a peremén lévő apró repedéseket. Minden egyes karcolás egy történetet mesélt el, a költözést a kisebb lakásba, a hideg téli éjszakákat, amikor a fűtés felmondta a szolgálatot, és azokat a reggeleket, amikor a reménytelenség szinte elviselhetetlen mázsaként nehezedett a vállára. De ez a bögre mindig ott volt, melegen tartotta a kezét és a lelkét. Felkelt az ágyról, és ügyelt rá, hogy a padló sehol ne recsenjen meg a súlya alatt. Lili a szomszéd szobában aludt, és Ádám mindennél jobban vigyázott a kislány nyugalmára. Számára a gyerek álmai szentek voltak, egy olyan érintetlen világ részei, amelyet még nem mérgezett meg a felnőttek világa és a szegénység rideg valósága. A konyhába osont, és feltette a vizet forni. Miközben a gázláng kékes fénye megvilágította az arcát, a férfi a tükörképét figyelte az ablaküvegen. Egy 50-es évei közepén járó embert látott, akinek a szeme körül mély árkokat szántott az idő és a gond. A haja már nem csak őszült, hanem néhol teljesen kifehéredett, mint a zúzmara a téli ágakon. Az építkezésen végzett munka nem volt kegyes hozzá. A kőműves kanál és a nehéz téglák cipelése évről évre lassította a mozdulatait, a hátában pedig egy állandó, tompa sajgás fészkelt meg, amely esős időben különösen élesen figyelmeztette a korára. De Ádám nem panaszkodott. Az ő generációja még úgy tanulta, hogy a férfi dolga a csendes tűrés és az oltalmazás. Ha az ára az volt, hogy minden este sajgó tagokkal feküdt le, hát boldogan megfizette, amíg a lánya arcán látta a boldogságot. Miután a kávéja elkészült, leült a kis asztalhoz, és a sötét udvart nézte. Gondolatai óhatatlanul visszakanyarodtak a múltba, 10 esztendővel korábbra. Akkoriban még abban a kis faluban éltek, ahol az apja, János úr volt az úr a háznál. János egy kőkemény ember volt, akinek a szava törvénynek számított. Amikor Ádám bemutatta neki Petrát, a szegény, árva lányt, az öreg csak annyit mondott, egy sas nem repül verébbel. Ádám akkor azt hitte, a szerelmük mindent kibír, de a sors, vagy talán az apja keze, másképp akarta. Petra elment, elhagyta a várost, és csak unalmas levelek maradtak utána, amikben az apja szerint azt írta, hogy többre vágyik annál, amit egy vidéki fiú adhat neki. Ez a mondat tüzes vasként égett Ádám szívébe, és 10 esztendőn át nem múlt el a fájdalma. A konyhai óra halkan kattant egyet, jelezve, hogy elmúlt 6 óra. Ideje volt felébreszteni Lilit.
A kislány az élete fénypontja volt, az egyetlen oké, amiért még érdemes volt küzdeni. Bement a szobájába, és halkan megsimogatta a kócos fejét. Jó reggelt, kincsem! Ideje készülődni, ma nagy nap van az iskolában, mondta suttogva. Lili álmosan dörzsölte meg a szemét, és elmosolyodott. Az a mosoly Ádám számára többet ért minden világ kincsénél. A kislány azonnal a rajzos füzetéért nyúlt, amely az ágya mellett hevert. Napok óta egy különleges rajzon dolgozott a szülői értekezletre, ahol a gyerekeknek be kellett mutatniuk a jövő iskolájáról alkotott elképzeléseiket. Ádám látta a rajzot, egy hatalmas, öreg fa köré épített udvart ábrázolt, ahol minden gyerek együtt játszik, függetlenül attól, hogy ki milyen ruhát hord. A reggeli készülődés gyorsan zajlott. Ádám zapkását készített, mert az tápláló és olcsó volt, bár tudta, hogy Lili titokban a színes, cukros gabonapelyhekre vágyott, amiket a reklámokban látott. De a kislány sosem kérte, mert tudta, hogy az apjának minden forintot be kell osztania. Ez a fajta gyermeki belátás egyszerre volt büszkeség és szomorúság forrása Ádám számára. Egy gyermeknek nem kellene értenie a pénz súlyát, gondolta gyakran, de az ő világukban ez volt a túlélés záloga. Mielőtt elindultak volna, Ádám észrevette, hogy Lili iskolatáskájának szíját már csak egy vékony cérna tartja. Gyorsan előkereste a varrókészletet, egy régi fémdobozt, amit még a nagyanyjától örökölt. A nagy, kérges ujjai esetlenül bántak a vékony tűvel, de az akarat vezette a kezét. Addig öltött és csomózott, amíg a pánt újra erős nem lett. Ez így most már bírni fogja, kincsem. Vigyázz rá, nagyon mondta, miközben felsegítette a táskát a kislány vállára. Elindultak a város másik végébe, ahol az az előkelő magániskola állt, ahová Lilit sikerült beíratniuk egy alapítványi támogatásnak köszönhetően. Ádám tudta, hogy a lányának ez a kitörési pontja. Ha itt jól teljesít, megnyílhatnak előtte azok a kapuk, amik ő előtte mindig is zárva maradtak. De az út során, ahogy elhaladtak a csillogó kirakatok és a drága autók mellett, Ádám egyre jobban érezte az idegenséget. Az ő kopott kabátja és Lili egyszerű ruhája kirít ebből a környezetből. Amikor megérkeztek az iskola kapujához, a látvány már letaglózó volt. Hatalmas, fekete terepjárók sorakoztak a bejárat előtt, amelyekből tökéletesen fésült anyák és drága öltönyös apák szálltak ki. Minden mozdulatukról sugárzott a magabiztosság, az a fajta hit, hogy a világ az övék, és ők diktálják a szabályokat. Ádám lehajtotta a fejét, és szorosabban fogta Lili kezét. Úgy érezte magát, mint egy betolakodó, aki véletlenül téved be egy királyi fogadásra. Bent az aulában a levegő nehéz volt a drága parfümöktől és a mesterségesen fenntartott jókedvtől. A szülők csoportokba verődve beszélgettek, a szavaikból néha elcsípett egy-egy angol kifejezést vagy utalást olyan utazásokra, amikről ő még álmodni sem mert. Ádám kereste a helyét a hátsó sorokban, ahol a legkevésbé volt szem előtt. Hallotta, ahogy két mellette álló anyuka gúnyosan megjegyzi, hogy vajon mit keres itt ez a munkásruhás ember, és hogy biztosan eltévesztette a bejáratot. A férfi nem szólt semmit, csak mélyet sóhajtott, és a tekintetét a padlóra szegezte. Aztán hirtelen elhallgatott mindenki. Az igazgató, egy alacsony, hízásnak indult férfi, akit mindenki csak Kovács úrként ismert, büszkén lépett a pódiumra. A mozdulatai teátrálisak voltak, a hangja pedig tele volt álszent alázattal, ami csak a hatalom előtt hajlongóknak sajátja. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves szülők! Ma egy rendkívüli napra ébredtünk. Iskolánk életében új fejezet kezdődik, köszönhetően egy olyan nagylelkű támogatónak, akinek a neve összeforrt a sikerrel és a határozottsággal kezdte beszédét Kovács úr. Ádám nem figyelt oda igazán, amíg az igazgató el nem kezdte sorolni az érdemeket. Szó esett egy bizonyos asszonyról, akit a média csak úgy emlegetett, a Vasladi. Egy nő, aki a semmiből épített fel egy globális birodalmat, és aki most úgy döntött, hogy szárnyai alá veszi ezt az intézményt. Ádám szíve kalapálni kezdett, de maga sem tudta, miért. Valami furcsa, megmagyarázhatatlan előérzet kerítette hatalmába, mintha a múlt hideg keze érintette volna meg a gerincét. A beszéd folytatódott, de a férfi gondolatai már messze jártak. Eszébe jutottak a falusi esték, a tücskök ciripelése a kertben, és Petra nevetése, ami minden fájdalmat elfeledtetett vele. Emlékezett azokra az ígéretekre, amiket a csillagos ég alatt tettek egymásnak.
Petra akkor még nem volt vasladi, csak egy lány, aki szerette a vadvirágokat és hitt az őszinte szavakban. Mi történhetett vele az évek alatt? Hogyan válhatott belőle az a rideg üzletasszony, akiről a hírekben hallani? Hirtelen egy moraj futott végig a termen. Az igazgató kitárta a karját a bejárat felé, ahol az őrök megnyitották a kétszárnyú ajtót. Kérem, fogadják nagy tisztelettel az iskola új tulajdonosát és elnökét, Petra asszonyt, harsogta Kovács úr. Ádám felemelte a tekintetét. Az ajtóban egy nő állt, akinek a megjelenése mindenki mást elhomályosított. Tűzpiros ruha volt rajta, amely feszült a határozott, elegáns testalkatán. A tartása büszke volt, az arca pedig mintha márványból lett volna faragva, nem tükrözött semmilyen érzelmet. Amikor levette a napszemüvegét, a tekintete végigpásztázta a tömeget. Az a szem, amely egykor tele volt tűzzel és kedvességgel, most rideg és céltudatos volt, mint a csiszolt gyémánt. Petra volt az. Az ő Petrája, aki már régen nem az övé volt. Ádám érezte, hogy elhagyja az ereje. Megpróbált láthatatlan maradni a hátsó sorban, de a sorsnak más tervei voltak. Petra lassú, méltóságteljes léptekkel indult el a pódium felé. Minden szem rá szegeződött, az anyák irigykedve méregették a ruháját, az apák pedig leplezetlen csodálattal nézték a magabiztosságát. Ez az asszony már nem az a lány volt, akit Ádám ismert. Ez egy CEO volt, egy hatalmasság, akinek egyetlen szavára sorsok dőltek el. Ádám lenézett a saját kérges, munkától elhasznált kezére, és mélységes szégyent érzett. Miért is gondolta, hogy valaha is közük lehet egymáshoz? Ő egy egyszerű apa maradt, aki a napi betevőért küzd, Petra pedig a csúcsra jutott, ahol a levegő ritka és jéghideg. Az értekezlet megkezdődött, de Ádám számára a szavak csak értelmetlen zajjá olvadtak össze. Csak a nőt látta, figyelte a mozdulatait, a fejtartását, és kereste benne az egykori emléket. Vajon felismerné őt, ha találkozna a tekintetük? Vagy számára ő is csak egy lenne a sok szürke arc közül, akikkel nap mint nap találkozik? Az óra lassú ketyegése az aula falán emlékeztette, hogy az idő nem áll meg senki kedvéért. A múlt és a jelen ebben a pillanatban egymásnak feszült, és Ádám tudta, hogy ez a nap örökre megváltoztatja az életüket. Petra jelenléte olyan volt, mint egy vihar előtti csend, ami egyszerre ígért pusztítást és tisztulást. A férfi mély levegőt vett, és megpróbált uralkodni a remegésén. Lili mellette ült, és kíváncsian nézte a szép nőt a pódiumon. A kislány nem tudta, hogy az a nő egykor az apja egész világát jelentette. Ádám szívében a fájdalom és a csodálat különös elegye kavargott. Bár Petra elhagyta őt, mégis büszke volt rá, hogy idáig jutott. De a büszkeség mellett ott volt a kérdés is, miért? Miért kellett ehhez eldobnia mindent, amiük volt? A CEO asszony most ott állt az egész iskola előtt, mint a siker mintaképe, de Ádám látta a szeme sarkában azt az apró rándulást, amit csak az ismerhet fel, aki egykor a szívébe látott. Petra nem volt boldog, csak sikeres, és a kettő között hatalmas szakadék tátongott. Az igazgató tovább sorolta az iskola jövőbeli terveit, de a szülők figyelme már lankadt. Mindenkit csak Petra érdekelt. Ádám érezte a feszültséget a levegőben, és tudta, hogy a neheze még csak most jön. Lili rajza ott volt a mappában, készen arra, hogy megmutassák. Ádám rettegett attól a pillanattól, amikor a lánya egyszerű álmát összevetik ezeknek a gazdag embereknek a világával. De már nem volt visszaút. A kocka el volt vetve, és a történet, amely 10 esztendővel ezelőtt félbeszakadt, most újult erővel folytatódott ebben a hideg, márványozott aulában. A teremben a levegő szinte megállt, és csak a hatalmas klímaberendezések halk, monoton zümmögése emlékeztetett arra, hogy az idő mégis halad előre. Kovács úr, az igazgató, láthatóan élvezte a pillanatot. Olyan ember volt ő, aki a hatalmát nem a tudásából, hanem a mások feletti uralkodásból merítette. Számára az iskola nem az ismeretek háza volt, hanem egy fényes üzleti vállalkozás, ahol a gyerekek csak számok voltak egy táblázaton, a szülők pedig befektetők, akiket ki kell szolgálni. Petra jelenléte még inkább feltüzelte a becsvágyát. Úgy érezte, ha most elég határozottan és kíméletlenül lép fel, azzal végleg elnyeri a hatalmas CEO asszony bizalmát. Az igazgató egy hosszú, lakkozott fapálcával a paraván felé mutatott, amelyre a gyerekek rajzai voltak feltűzve. A szülők fészkelődni kezdtek az aranyozott székeken.
Mindenki remélte, hogy az ő gyermeke lesz az, akit a nagyhatalmú támogató megdicsér. Ádám érezte, ahogy a tenyere izzadni kezd. Tudta, hogy Lily rajza más, mint a többieké. Míg a többi gyerek üvegpalotákat, repülőautókat és robotokat rajzolt, Lily valami egészen mást vetett a papírra. Kovács úr sorra vette a képeket. Egy-két mondattal méltatta a drága technikai megoldásokat és a merész építészeti terveket. A hangja mézesmázos volt, amikor a város leggazdagabb családjainak sarjairól beszélt. Aztán hirtelen megtorpant. A pálca hegye egy olyan rajzra mutatott, amely kilógott a sorból. Lily rajza volt az. A kislány egy hatalmas, öreg tölgyfát rajzolt a kép közepére, amelynek ágai óvon borultak egy kis, barátságos iskolaépület fölé. Nem voltak rajta antennák, nem voltak rajta fényburkolatok. Csak virágok, gyerekek, akik mezitláb szaladgáltak a fűben, és egy faház, amely titkos rejtekhelyként szolgált a lombok között. Az igazgató arca eltorzult, és egy gúnyos, rövid kacaj hagyta el a torkát, amely élesen hasított bele a terem csendjébe. Hát ez meg micsoda? Kérem, nézzék csak ezt a komolytalan firkálmányt, harsogta, és a szemei dühösen villantak. Ki készítette ezt a szánalmas alkotást? Itt, ebben az intézményben mi a jövő mérnökeit és vezetőit képezzük, nem pedig kertészeket vagy álmodozókat. Ez a rajz nem a haladást, hanem a visszafejlődést jelképezi. Ádám érezte, ahogy a vér az arcába szökik. Ez a gúny nem csak Lilynek szólt, hanem mindannak, amit ő képviselt. Annak az egyszerű, tiszta életnek, amit ő próbált biztosítani a lányának a nehézségek ellenére. Fel akart állni, de a lábai mintha ólomból lettek volna. A teremben ülő gazdag szülők halkan kuncogni kezdtek. Hallotta, ahogy valaki megjegyzi, biztosan az ösztöndíjas kislány műve, látszik rajta a szegénység szaga. Kovács úr ekkor valami olyat tett, ami Ádám szívét végleg összetörte. Két ujjával, mintha valami fertőző vagy piszkos dologhoz érne, lecsípte a rajzot a paravánról. A papír halkan sercent, ahogy a rögzítés elengedte. Látják, tisztelt szülők! Ez az, amiért szigorítanunk kell a felvételi követelményeket. Nem engedhetjük meg, hogy az iskolánk színvonalát ilyen irreális és szegényes elképzelések húzzák le, mondta az igazgató, majd egy hanyag mozdulattal összegyűrte a rajzpapírt a markában. A papír recsegése úgy hangzott Ádám fülében, mint egy csonttörés. Az a rajz Lily napokig tartó munkája volt. Minden színt, minden vonalat nagy gonddal választott ki. Benne volt az összes reménye, a vágya egy olyan hely után, ahol nem számít, ki honnan jött. És most ez az ember egyszerűen szemétté tette. Ez az én lányom rajza, szólalt meg végül Ádám. A hangja nem volt hangos, mégis mindenki meghallotta az aula legtávolabbi sarkában is. Felemelkedett a székéből, és bár a kabátja kopott volt, a tartása olyan méltóságot sugárzott, amit a pénz nem vehet meg. Az igazgató megfordult, és gúnyos mosollyal mérte végig a férfit. Ó, Ádám úr! Nem is csodálkozom. Az alma nem esik messze a fájától. Önöknek talán a sárban és a fák alatt van a helyük, de ebben az iskolában a siker az egyetlen mérce. Ez a rajz pontosan olyan, mint az önök élete, nincs benne semmi érték, semmi jövő. Csak egy felesleges teher a rendszerünk számára. Kovács úr ekkor a földre ejtette a gyűrött papírgombócot, és a cipője orrával arrébb pöccintette. Uram, önnek nincs joga így beszélni a lányomról. Az a rajz többet ér, mint bármelyik acélépület, mert szívvel készült, vágott vissza Ádám, és a hangja megremegett a dühtől. Az ön sikere csak egy máz, ami alatt nincs semmi. A teremben felhördültek a szülők. Kovács úr arca vörösből lilára váltott. Nem szokott hozzá, hogy valaki ellent mondjon neki, pláne nem egy ilyen senki. Elég legyen. Ádám úr, ön átlépett egy határt. Ez a viselkedés megengedhetetlen. Azt hiszem, jobb lesz, ha azonnal távozik az épületből. Az ilyen felforgató elemeknek, mint ön, nincs helye a mi körünkben. Holnap pedig intézkedem a lánya eltávolításáról is. Az iskolánknak nincs szüksége ilyen szellemi örökségre. Ádám ott állt egyedül a gúnyos tekintetek keresztüzében. Úgy érezte, minden elveszett. Lily jövője, az álmaik, minden oda lett egyetlen pillanat alatt. Elindult a kijárat felé, a feje lehajtva, a válla pedig megereszkedett a kudarc súlya alatt. Úgy érezte, cserben hagyta a lányát. De ekkor valami megváltozott a teremben.
Petra, aki addig mozdulatlanul, szinte szoborszerűen ült az elnöki székben, lassan felállt. A mozdulata olyan fenséges és parancsoló volt, hogy még a suttogó szülők is elnémultak. Az ezüst színű ruhája lágyan suhogott, ahogy elindult a pódiumról lefelé. Kovács úr diadalmasan mosolygott, azt hitte, a főnöknő most majd végleg helyre teszi a renitens apát. Petra azonban nem Ádám felé ment először. Odasétált a földön heverő, eldobott rajzpapírhoz. Lehajolt érte. Lassan, méltóságteljesen felemelte az összegyűrté gombócot. A fehér, finom ujjai remegtek egy kicsit, ahogy elkezdték kisimítani a papírt. A teremben olyan csend lett, hogy hallani lehetett a papír halk zizegését. Ádám megállt az ajtónál, és hátra pillantott. Petra arca, amely addig olyan volt, mint a jég, most megremegett. A szemei megteltek egy olyan fénnyel, amit Ádám 10 esztendeje nem látott. A nő nem szólt semmit, csak nézte a rajzot. Nézte a fát, a gyerekeket és a kisiskolát. Aztán lassan felnézett az igazgatóra. A tekintete most már nem rideg volt, hanem perzselő, mint a villámcsapás előtt az ég. Várjanak, mondta Petra halkan, de a hangja úgy zengett, mint a végítélet harangja. Kovács úr, maga szerint ez a rajz értéktelen? Kérdezte, és a hangjában olyan él volt, amitől az igazgatónak torkának adta szó. Ádám érezte, hogy megáll a szívverése. A felismerés pillanata súlyos volt és megmásíthatatlan. Petra tudta, kinek a rajza ez. És abban a pillanatban Ádám is rájött, hogy az eldobott rajzpapír nem a vég, hanem valami sokkal nagyobb és félelmetesebb dolog kezdete. A múlt és a jelen összeütközött ebben a gyűrött papírlapban, és a robbanás már elkerülhetetlen volt. A csend, amely az aulára nehezedett, szinte tapintható volt, mint a vihar előtti füllett levegő. Petra ott állt a terem közepén, és az ujjai hegyével, szinte áhítattal simította végig a gyűrött papírt. Ádám megállt a kijáratnál, a keze még mindig a rézkilincsen pihent. Érezte, ahogy a szíve a torkában dobog, és minden egyes lüktetésnél a múlt egy-egy szilánkja fúródik a lelkébe. Ebben a pillanatban ösztönösen a zsebéhez nyúlt, és megérintette a munkáskesztyűjét, amit reggel, a nagy sietségben gyűrté be oda. Ez a kesztyű, amelynek bőre már megkeményedett a cementportól és a nehézkövek súlyától, volt az ő valósága. Ez a kesztyű volt az ő pajzsa a világ ellen, de most, Petra tekintete előtt, hirtelen olyannak érezte magát, mint aki meztelenül áll a jeges szélben. Petra lassan felnézett a papírról. A tekintete végig siklott a drága ruhákba öltözött tömegen, de senkinél sem állt meg, csak amikor Ádámhoz ért. Abban a pillanatban a teremben lévő összes ember megszűnt létezni. Csak ők ketten voltak ott, 10 esztendőnyi némasággal és elhallgatott fájdalommal a vállukon. A nő szemei, amelyek az imént még olyan ridegek voltak, mint a téli égbolt, most megteltek egyfajta mély, fájdalmas felismeréssel. Ádám úr, kérem, ne menjen el, mondta Petra, és a hangja, bár halk volt, olyan erővel bírt, hogy mindenki önkéntelenül is hátrébb húzódott. Ez a parancs nem a CEO asszonytól érkezett, hanem valahonnan mélyebbről, a közös múltjuk gyökereiből. Kovács igazgató, aki addig azt hitte, hogy a győzelme beteljesedett, értetlenül pislogott. A gőgös mosoly lassanként lefagyott az arcáról, és helyét a zavarodottság vette át. Elnök asszony, biztos vagyok benne, hogy csak a jószívűsége beszél, önből kezdte dadogva, miközben próbált közelebb férkőzni Petrához. Ez az ember megzavarta a rendet, sértegette a szülőket és. Elég legyen, Kovács úr, vágott közbe Petra, és a szavai úgy csattantak, mint a korbács. Maga beszélt az imént az értékekről és a jövőről. De úgy tűnik, fogalma sincs arról, mit jelentenek ezek a szavak. Ez a rajz, itt felemelte Lili alkotását, nem egy szegényes firka. Ez az emlékezet és a tisztaság megnyilvánulása. Olyan érték, amit maga és a magához hasonlók már régen eladtak a csillogó, de üres üvegpalotákért. A szülők sorai között moraj futott végig. Akik eddig Kovács igazgatóval együtt gúnyolódtak, most hirtelen kényelmetlenül érezték magukat. Ádám elengedte a kilincset, és lassan visszaindult a pódium felé. Minden lépése nehéz volt, mintha mély mocsárban gázolna. Ahogy közelebb ért Petrához, érezte a nő parfümjének illatát, egy drága, idegen illatot, amelynek semmi köze nem volt ahhoz a vadvirágos mezőhöz, ahol 10 esztendeje utoljára együtt ültek. Petra, miért csinálod ezt? Kérdezte Ádám halkan, amikor már csak néhány lépés választotta el őket egymástól.
A hangja reket volt az elfojtott indulattól. 10 esztendeig nem voltál sehol. 10 esztendeig hagytad, hogy azt higgyem, elfelejtettél. Most pedig beállítasz ide, megveszed az iskolát, és úgy teszel, mintha mentőangyal lennél. Petra arca egy pillanatra elfehéredett, de a tartása nem ingott meg. A tekintete mélyén azonban Ádám látta azt az apró, remegő lángot, amit csak ő ismerhetett. Nem mentőangyalnak jöttem, Ádám. Csak a tartozásomat akarom rendezni, válaszolta a nő olyan halkan, hogy csak ő hallja. De ez most nem rólunk szól. Ez a kislányról szól. Lili rajza pontosan olyan, mint amilyet 10 esztendővel ezelőtt egy közös jövőről álmodtunk. Emlékszel még a kertre, Ádám? A nagy fára a domboldalon. Ádám megdermedt. A munkáskesztyű a zsebében, mintha hirtelen égetni kezdte volna az oldalát. Hogy ne emlékezett volna. Azon a domboldalon fogadták meg egymásnak, hogy soha nem felejtik el, honnan jöttek. Akkoriban még azt hitték, hogy a szeretetük erősebb lesz a világ kegyetlenségénél. Kovács úr, látva, hogy kicsúszik a kezéből az irányítás, megpróbált újra közbeavatkozni. De elnök asszony, a szabályzatunk értelmében az ilyen viselkedés azonnali kizárást von maga után. Az alapítványi támogatások sorsa is. A szabályzatot én írom, Kovács úr, közölte Petra jeges nyugalommal. És az első szabály az lesz, hogy ebben az iskolában nem tűröm a gőgöt és az emberi méltóság sárba tiprását. Maga azt mondta Ádám úrnak, hogy itt nincs helye az ő álmainak. Nos, én meg azt mondom, hogy az iskolánknak pontosan ilyen álmokra van szüksége. A nő ekkor visszafordult a tömeg felé, és felemelte a hangját, hogy mindenki hallja. Tisztelt szülők! Ma egy fontos leckét kaptunk. Azt hitték, a pénzük és a címeik feljogosítják önöket arra, hogy lenézzenek másokat. De a valódi siker nem abban rejlik, hogy mennyi van a bankszámlájukon, hanem abban, hogy megőrzik-e az emberségüket a siker csúcsán is. Ádám úr lánya, Lili, marad az iskolában. Sőt, ő lesz az első, aki részesül az új, kiemelt ösztöndíjprogramunkból. Ádám érezte, hogy a dühe lassan átadja helyét valami másnak. Egyfajta szomorú beletörődésnek. Petra hatalma lenyűgöző volt, de egyben ijesztő is. Ez a nő már nem az a lány volt, aki egykor a vállára hajtotta a fejét. Ez a nő egy birodalom ura volt, aki kényekedve szerint mozgatta az embereket, mint bábukat a saktáblán. Köszönöm a kegyedet, Petra asszony, mondta Ádám keserűen, és a CEO stílusában hangsúlyozta a nevet. De a mi büszkeségünk nem eladó. Lili maradni fog, mert joga van a tanuláshoz, de nem fogadunk el tőled semmilyen alamizsnát. Petra szemeiben villámok cikáztak. Ez a válasz láthatóan váratlanul érte. Ez nem alamizsna, Ádám. Ez igazságszolgáltatás, mondta fogcsikorgatva. Ebben a pillanatban a teremben lévők már nem csak egy iskolai vitát láttak, hanem egy olyan drámát, amelynek gyökerei messzire nyúltak vissza az időben. A gazdag anyák suttogva találgatták, mi lehetett közöttük, az apák pedig zavartan igazgatták a nyakkendőjüket. Kovács igazgató pedig ott állt a pódium szélén, megsemmisülve, mint egy király, akit éppen most fosztottak meg a koronájától. Ádám elindult Lili felé, aki az első sorban ült, tágra nyílt szemekkel figyelve az eseményeket. A kislány nem értett mindent, de azt tudta, hogy az apja és az a gyönyörű, piros ruhás néni most valami nagyon fontosat mondanak egymásnak. Gyere, Lili! Mára elég volt, mondta Ádám, és felsegítette a kislányt. Várj, Ádám! Szólt utána Petra, és elindult lefelé a lépcsőn. Ne menj el így! Beszélnünk kell. Nem csak az iskoláról. A múltunkról. Az apádról. Ádám megtorpant. Az apja neve úgy hangzott Petra szájából, mint egy átok. A munkáskesztyű a zsebében most már nehéz volt, mint a kő. Megfordult, és mélyen a nő szemébe nézett. Az apám már nem él, Petra. És a múlt is vele együtt halt meg. Vagy legalábbis én azt hittem. De látom, te mindent magaddal hoztál onnan. A büszkeséget, a hatalmat és azt a hitet, hogy mindent megvehetsz. De engem és a lányomat nem vehetsz meg. Ezzel a mondattal Ádám kivezette Lilit az aulából. Kint az őszi napfény vakító volt, de a levegő hidegen csípte az arcukat. Ahogy lépkedtek lefelé az iskola lépcsőjén, Ádám érezte, hogy az igazi küzdelem csak most kezdődik. Petra nem fogja ennyiben hagyni.
A CEO asszony visszatért az életébe, és vele együtt visszatért minden, amit 10 esztendőn át próbált eltemetni a szívébe. A parkolóban a tűzpiros luxusautó még mindig ott állt, mintha egy idegen bolygóról érkezett volna. Ádám ránézett, aztán Lily kopott iskolatáskájára, amit ő maga vart meg reggel. A kontraszt fájdalmas volt, de a szíve mélyén tudta, bármilyen nehéz is az életük, ők legalább szabadok. Vagy legalábbis eddig azt hitték. Most, hogy Petra megjelent, a szabadságuk egyetlen pillanat alatt illúzióvá vált. Az aula hatalmas, tölgyfából készült ajtajai súlyos pufanással záródtak be az utolsó távozó szülő után. A morajlás, amely eddig betöltötte a teret, hirtelen elült, és maradt utána egy folytogató, sűrű csend, amit csak a távoli városi forgalom halk moraja tört meg néha. Kovács igazgató ott állt a pódium szélén, az arca mostanra már nem is lila, hanem hamuszürke volt. A kezei, amikkel az imént még oly magabiztosan gúnyolta Lily rajzát, most remegve kapaszkodtak az emelvény szélébe. Petra lassú, kimért léptekkel indult meg feléje. Minden egyes lépése, a cipője sarkának minden egyes koppanása a márványon úgy hangzott, mint egy ítélet végrehajtása. A tűzpiros selyemruha, amit viselt, szinte izzott a terem lámpáinak fényében. Ez a ruha volt az ő hadi öltözete, a modern kor páncélja, amelyet azért öltött magára, hogy elrejtse a világ elől azt a kislányt, akit 10 esztendővel ezelőtt a porba tiportak. A sejem lágyan simult az alakjára, mégis volt benne valami félelmetes feszesség, ami tiszteletet és távolságtartást parancsolt. Ádám messziről figyelte őt, és a szívében különös fájdalommal vegyes csodálat ébredt. Ismerte ezt a tartást, ismerte ezt az acélos akaratot, de akkoriban ez még a túlélésről szólt, nem pedig a mások feletti uralkodásról. Kovács úr, szólalt meg Petra, és a hangja most hűvösebb volt, mint az októberi éjszaka. Maga azt hitte, hogy ez az iskola a saját kis birodalma, ahol kényekedve szerint taposhat el bárkit, aki nem illik bele az ön szűkös világképébe. De nagyot tévedett. Ez az intézmény az én tulajdonom, és az én tulajdonomban nincs helye olyan embereknek, akik nem látják meg az értéket egy gyermek őszinte álmában. Pakolja össze a dolgait, és még ma hagyja el az épületet. Az elszámolását a titkárságon megkapja, de ne számítson jó ajánlólevélre tőlem. Az igazgató megpróbált megszólalni, a szája tátogott, mint a szárazra került halé, de egyetlen épkézláb szó sem jött ki a torkán. Végül csak egy erőtlen bólintásra futotta tőle, majd leszegett fejjel, szinte menekülve osont ki az oldalajtón keresztül. Petra ott maradt a pódium közepén, egyedül a hatalmas térben. A válla egy pillanatra megereszkedett, mintha a súlyos ruha és a vele járó szerep hirtelen túl nehézzé vált volna. Ádám ott állt az egyik pedze mellett, Lily kezét fogva. A kislány csendben maradt, tágra nyílt szemekkel figyelte a piros ruhás nőt, akitől mindenki úgy félt, de aki az ő rajzát mégis megmentette. Petra lassan megfordult, és a tekintete találkozott Ádáméval. Már nem volt benne az a perzselő harag, amit az igazgató felé mutatott, csak egy mély, fáradt szomorúság. 10 esztendeje nem láttalak így, Petra, mondta Ádám halkan, miközben elindult felé. A kabátja kopott volt, a nadrágja térdénél látszott a munkanyoma, mégis ő tűnt most erősebbnek ebben a különös helyzetben. Megváltoztál. Ez a ruha, ez a hatalom, néha azt hiszem, nem is te vagy az. Petra kényszerített egy halvány mosolyt az arcára, de a szemei nem nevettek. Leült a pódium szélére, fittyet hányva arra, hogy a méregdrága sejem bepiszkolódik. Ez a ruha a pajzsom, Ádám. A világ, ahol én élek, nem ismer irgalmat. Ott vagy te eszel meg másokat reggelire, vagy téged falnak fel. Meg kellett tanulnom így élni, ha el akartam érni azt, amit elértem. De hidd el, a ruha alatt ugyanaz a lány maradtam, aki 10 esztendővel ezelőtt a domboldalon sírt, amikor el kellett mennie. Ádám megállt előtte, és Lily is közelebb lépett. A kislány óvatosan kinyújtotta a kezét, és megérintette a piros selymet. Olyan puha, suttogta Lily. Petra tekintete azonnal meglágyult, ahogy a kislányra nézett. Lehajolt hozzá, és megsimogatta az arcát. Szia, kicsi Lily. Ne haragudj azért a bácsiért, ő nem érti, amit te rajzoltál. De én értem. Tudod, én is pontosan olyan kertet szerettem volna, amilyet te odatettél a papírra. És tudod mit? Meg fogjuk építeni. Itt, az iskola udvarán. Ádám érezte, hogy a torkában gombóc nő.
Ez a felajánlás túl szép volt, hogy igaz legyen, és a férfi büszkesége azonnal védekező állásba lendült. Petra, nem kell ezt tenned. Mi nem kérünk alamizsnát. Meg leszünk mi magunk is, ahogy eddig is megvoltunk. Én tanítatom a lányomat, kifizetem, amit kell, még ha nehéz is. Petra felállt, és a hangja újra visszanyerte határozottságát, bár most nem volt rideg. Ádám, ne legyél makacs. Ez nem alamizsna. Lili tehetséges, és joga van a legjobbhoz. Az ösztöndíj, amit felajánlok, nem tőlem jön, hanem az alapítványtól. Ez egy lehetőség neki, amit ne vegyél el tőle a saját büszkeséged miatt. 10 esztendeje az apád büszkesége tönkretett mindent. Ne kövesd el ugyanazt a hibát. A férfi megrezzent az apja említésére. János úr emléke még mindig ott kísértett közöttük, mint egy lezáratlan számla. Ádám lenézett a saját kérges kezére, majd Lili tiszta, reménykedő arcára. Tudta, hogy Petrának igaza van, de fájt elismerni. Miért most, Petra? Kérdezte végül rekedten. Miért vártál 10 esztendeig? Miért pont most vásároltad meg ezt az iskolát? A nő sóhajtott, és a tekintete a távolba révett, mintha a múlt ködös képeit kutatná. Sokáig tartott, amíg elég erős lettem, Ádám. Amíg nem kellett félnem senkitől. Amikor megtudtam, hogy Lili ide jár, tudtam, hogy ez a jel. Tudtam, hogy eljött az idő, hogy szembenézzek veled, és szembenézzek azzal a mulasztással, amit 10 esztendeje követtem el. Nem csak az iskola miatt jöttem vissza. Miattatok jöttem vissza. Ádám nem tudott mit felelni. A szavak súlyosak voltak, és mindketten érezték, hogy ez a beszélgetés csak a felszínét karcolja annak a mélységnek, ami közöttük tátongott. Lili közben elengedte apja kezét, és a pódium mellett felejtett rajzát nézegette. Petra odalépett Ádámhoz, és bár nem ért hozzá, a közelsége égető volt. Kérlek, Ádám! Fogadd el az ösztöndíjat. Nem miattam, hanem Lili miatt. Hadd legyen neki olyan élete, amilyenről mi csak álmodtunk. Holnap gyere be hozzám az irodába, és megbeszéljük a részleteket. És nem munkásruhában gyere, mert nem alkalmazottként akarlak látni, hanem mint régi barátot. Ádám bólintott, bár a szíve mélyén még mindig viaskodott a kételkedés. Megfogta Lili kezét, és elindultak a kijárat felé. Petra ott maradt az üres aulában, a tűzpiros selyemruha bíborfoltként világított a sötétedő teremben. Ahogy Ádám az ajtóból hátra pillantott, látta, hogy a nő újra felveszi a napszemüvegét, és a tartása megint acélossá válik. A vasladi visszatért, hogy megvédje azt a keveset, ami a szívéből megmaradt. Kint az utcán már hűvös szél fújt, és a lámpák sorra gyulladtak fel. Lili boldogan ugrándozott Ádám mellett. Apa, a piros ruhás néni nagyon szép, ugye? Kérdezte a kislány. Igen, kincsem. Nagyon szép, felelte Ádám, de a hangja elcsuklott. Azon járt az esze, hogy vajon a szép selyemruha alatt mennyire fájhat a szív, és hogy 10 esztendőnyi siker valóban képes-e feledtetni a 10 esztendőnyi magányt. A történetük új fejezete megnyílt, de Ádám tudta, hogy a legnehezebb lépések még csak most következnek. A múlt sebei mélyek voltak, és a selyemruha hiába volt ragyogó, a hegeket nem tudta teljesen eltakarni. Az idő, kedves barátom, olykor úgy viselkedik, mint a lassan hömpölyegő folyó, néha állni látszik, máskor meg váratlanul felgyorsul és magával szed mindent, amit az utunkba építettünk. Ádám számára a következő hetek pontosan ilyenek voltak. Reggelente már nem az építkezések poros világába indult, hanem abba a csillogó magániskolába, ahol Lili tanult. Petra ragaszkodott hozzá, hogy ő felügyelje az épület felújítását és a kert átalakítását. Ez nem csak egy munka volt, hanem egy ígéret része, egy ígéreté, amit egy kislánynak tettek egy gyűrött rajzpapír felett. Ádám minden reggel pontosan 7 órakor érkezett. Mielőtt munkához látott volna, elővette a zsebéből azt a tárgyat, amely évtizedek óta a hűséges társa volt, az apja régi, ezüst zsebóráját. János úr hagyta rá, azzal a szigorú utasítással, hogy a pontosság a becsületes ember ismérve. Az órafedele már kissé megkopott, a vésetek elhalványultak, de a szerkezet még mindig ugyanolyan kérlehetetlenül ketyegett, mint azon a napon, amikor az öreg János utoljára a kezébe fogta. Ádám számára ez a ketyegés a múlt hangja volt, egy hangé, amely állandóan arra emlékeztette, hogy az időt nem lehet visszahozni, és a döntéseink súlya örökre velünk marad.
Ahogy ott állt a létrán, a kezében egy ecsettel vagy egy vésővel, gyakran érezte, hogy figyelik. Petra irodája az emeleten volt, hatalmas üvegablakai egyenesen az udvarra néztek. A nő sokszor ott állt az ablaknál, kezében egy csésze gőzölgő teával, és némán nézte a dolgozó férfit. Már nem a tűzpiros selyemruhát viselte, hanem egyszerűbb, de még mindig méregdrága kosztümöket. Ő volt a Vaslady, a CEO, akitől minden beosztottja rettegett, de Ádám számára ő még mindig az a lány maradt, aki egykor a mezítlábas futkározásról álmodott. Egyik délután Petra lejött hozzá az udvarra. A nap már alacsonyan járt, hosszú árnyékokat vetve a frissen ültetett bokrok közé. Ádám éppen a régi zsebóráját nézte, amikor a nő mellé lépett. Még mindig megvan? Kérdezte Petra, és a hangjában egyfajta gyermeki csodálkozás bujkált. Emlékszem erre az órára. Apád mindig ezt nézte, amikor elkéstünk a találkozóinkról. Ádám becsukta az óra fedelét, a fémes kattanás élesen hasított a csendbe. Megvan, Petra. Ez az óra az egyetlen dolog, ami emlékeztet arra, ki is vagyok valójában. Egy ember, aki számolja a perceket, amíg a lánya hazaér. És egy ember, aki soha nem felejti el, miért ketyeg ez az óra ilyen nehézkesen. Petra leült egy felfordított faládára, nem törődve az elegáns ruhájával. Ebben a mozdulatban volt valami a régi önmagából, valami abból a vadságból, amit a nagyváros sem tudott teljesen kijönni belőle. Tudod, Ádám, ott fönn, a felhőkarcolók között az idő egészen másképp telik. Ott nem ketyegnek az órák, ott csak számok villognak a képernyőkön. Senkit nem érdekel a múlt, mindenki csak a következő perc profitját nézi. Amikor elmentem, azt hittem, ez a tempó majd segít elfelejteni mindent. Azt hittem, ha elég gyorsan futok, a fájdalom nem ér utol. Ádám letette a szerszámait, és szembenézett a nővel. És utolért? Petra keserűen elmosolyodott. Minden áldott éjszaka. Volt idő, amikor mosogatóként dolgoztam egy olcsó kifőzdében, csak hogy legyen pénzem a tanfolyamokra. A kezem felpüspöködött a lúgos víztől, pontosan úgy, mint a tiéd most a cementől. Senki nem segített. Mindenki csak egy vidéki lányt látott bennem, akit ki lehet használni. De én megfogadtam, hogy egyszer én fogok diktálni. És sikerült. Megszereztem a hatalmat, a pénzt, a tiszteletet. De közben valahol útközben elveszítettem a képességet, hogy élvezni tudjam a csendet. Ádám hallgatta a nőt, és a szívében egyre több kérdés tolongott. A zsebóra a zsebében mintha nehezebb lett volna. Vajon Petra azért segít nekik, mert még mindig érzi azt a régi köteléket, vagy csak a bűntudat hajtja? Vajon a CEO asszony csak egy újabb projektként kezeli az életüket, vagy valóban a megváltást keresi? Közben az iskola falai között megindultak a pletykák. A gazdag szülők, akiknek a gyerekei ide jártak, nem nézték jó szemmel a munkásosztálybeli, apa jelenlétét, aki ráadásul ilyen gyanúsan közeli kapcsolatban volt az új tulajdonossal. Suttogtak a folyosókon, gúnyos megjegyzéseket tettek Ádám ruhájára, és megkérdőjelezték Petra szakmai döntéseit. Kovács igazgató távozása után sokan úgy érezték, az iskola elvesztette az elit jellegét. Ádám érezte ezt az ellenségességet, minden egyes alkalommal, amikor egy drága öltönyös apa elment mellette az udvaron. De nem szólt semmit. Őt csak Lili érdekelte. A kislány kivirult az új környezetben. Az ösztöndíjnak köszönhetően megkapta a legmodernebb eszközöket, és a tanárok, látva Petra pártfogását, hirtelen felfedezték benne a zsenit. Lili boldog volt, és ez Ádámnak elég volt ahhoz, hogy elviselje a lenézést. Azonban a férfi lelke nem lelt békére. Egyik este, amikor a munka után a szerszámait pakolta, egy ismeretlen alakot látott az iskola kapujában. Egy elegáns, de hideg tekintetű férfit, aki Petrát kereste. Ádám megtudta, hogy ő az egyik nagyvárosi befektető, egy bizonyos Márkusz, aki nem nézi jó szemmel Petra vidéki kitérőjét. Ez a férfi úgy nézett Ádámra, mintha egy darab követ látna az úton, amit félre kell söpörni. Petra, szólította meg Ádám a nőt másnap reggel, ki volt az a férfi tegnap este? A nő arca azonnal megkeményedett, a Vaslady maszkja visszaugrott a helyére. Csak egy üzlettárs, Ádám. Ne foglalkozz vele. Ez az én világom, én kezelem. Te csak koncentrálj a kertre. Lili rajzának valósággá kell válnia. De Ádám nem tudta ennyivel elintézni.
A zsebóra ketyegése a fülében most már figyelmeztetésnek tűnt. Az idő fogyott, és a két világ közötti feszültség hamarosan robbanáshoz vezetett. Petra megpróbált hidat építeni a múltja és a jelene közé, de Ádám tudta, hogy a hidak olykor összeomlanak a rajtuk lévő súly alatt. És ő nem akarta, hogy Lili is ott legyen, amikor a kövek hullani kezdenek. Ebben a fejezetben a karakterek közötti szakadék nemhogy csökkent volna, de még mélyebbnek tűnt. Petra vallomása a nehéz kezdeteiről csak még inkább rávilágított arra, mennyire messzire került attól a lánytól, akit Ádám ismert. A zsebóra pedig tovább ketyegett, kérlelhetetlenül mérve minden egyes percet, amit még a vihar előtt kaptak. Ádám érezte, hogy a titkok, amiket Petra még mindig őriz, hamarosan felszínre törnek, és akkor az ezüstóra mutatói talán végleg megállnak. A hétvége csendesen, szinte lábújhegyen köszöntött be a városba, elhozva magával azt a különös nyugalmat, amely csak a fáradt munkáshetek végén adatik meg az embernek. Petra javaslata váratlan volt, mégis elkerülhetetlennek tűnt. Azt kérte, hogy látogassanak el a régi falujukba, oda, ahol 10 esztendővel ezelőtt minden ketté szakadt. Ádám eleinte vonakodott, félt a feltámadó árnyaktól, de látva Lili csillogó szemét, végül ráállt az utazásra. A tűzpiros luxusautó helyett ezúttal Petra egy visszafogottabb járművel érkezett, mintha ő is érezné, hogy a gyökerekhez nem lehet gőggel visszatérni. Ahogy elhagyták a városbeton rengetegét, a táj lassan kinyílt előttük. Az autópálya szürke szalagját felváltották a kanyargós mellékutak, ahol a fák ágai néhol összeértek az autó felett, zöld alagutat vonva köréjük. Ádám az ablakon kibámulva figyelte, hogyan változik a föld színe, hogyan válnak a házak egyre ismerősebbé. Lili a hátsó ülésen izgatottan kérdezgette az apját minden egyes dombról és patakról. Petra pedig, a CEO állarcát végleg letéve, csendesen vezetett, néha-néha Ádámra pillantva. Amikor megérkeztek a falu szélére, a levegőnek hirtelen más illata lett. Friss szántás, száradó széna és az a semmivel össze nem téveszthető vidéki nyugalom járta át a tüdejüket, amit a városi ember már rég elfelejtett. Megálltak a régi dűlőút mellett, ahol egykor a hatalmas napraforgó táblák hullámoztak a szélben. Most, az ősz közelettével, a mezők már barnállottak, a virágok feje lehajlott a magok súlya alatt. Emlékszel erre a helyre? Kérdezte Petra, miután kiszálltak. A hangja elcsuklott, és a szemeiben a nosztalgia fájdalmas fénye csillant meg. Hogy ne emlékeznék, felelte Ádám. Itt mondtad el először, hogy el akarsz menni. Itt hittem el, hogy a világ tágasabb, mint ez a völgy. Petra ekkor kinyitotta az autó kesztyűtartóját, és elővett egy vékony, selyempapírba csomagolt tárgyat. Óvatosan bontotta ki, mintha egy szenterekét érintene. Egy szárított napraforgó feküdt a tenyerén. A szirmai már sötétek és törékenyek voltak, de a formája még mindig őrizte a nyári nap melegét. Ezt 10 esztendővel ezelőtt szedtem, az utolsó esténken, suttogta a nő. Velem volt a városi albérletekben, ott feküdt az íróasztalomon, amikor az első nagy üzleti döntéseimet hoztam, és ott volt a trezoromban is, amikor már milliárdok felett rendelkeztem. Ez a virág emlékeztetett arra, hogy ki vagyok, és honnan jöttem. Minden egyes kiszáradt szirma egy-egy könycsepp volt, amit érted sírtam el, Ádám. Ádám megérintette a virágot, és érezte a múlt súlyát. Ez a szárított napraforgó több volt egy emléknél, ez volt Petra hűségének néma bizonyítéka. Abban a pillanatban a férfi szíve, amely 10 esztendeig kemény volt, mint a bazalt, megrepett. Rájött, hogy miközben ő a sorsot és a nőt vádolta a magányáért, Petra ugyanúgy hordozta a keresztjét, csak más díszletek között. Sétálni kezdtek a régi ösvényen, Lili pedig boldogan szaladt előre, pontosan úgy, ahogy a rajzán látszott. A kislány ösztönösen érezte a hely szellemét. Elértek egy romos kerítéshez, amely mögött egy elhanyagolt kert feküdt. Ez volt Ádám gyermekkori otthona, ahol az öreg János úr uralkodott. Itt történt minden, mutatott Ádám a kert végében álló öreg tölgyfára. Apám ott ült azon a padon, amikor kijelentette, hogy soha nem lehetsz a családunk tagja. Azt mondta, a szegénység olyan, mint a rozsda, mindent felemészt, amivel érintkezik. Én akkor gyáván hallgattam. Nem mertem ellent mondani neki, mert tiszteltem és féltem tőle. Petra megállt a fa alatt, és ujjával végig simított a kérgen. Tudod, Ádám, aznap éjjel, miután elmentem tőled, visszajöttem ide. Beszélni akartam vele. Azt hittem, ha látja az elszántságomat, megenyhül.
De János úr még keményebb volt, mint gondoltam. Elém rakott egy köteg pénzt, és azt mondta, ha valóban szereted a fiamat, tűnj el az életéből, különben gondoskodom róla, hogy soha ne kapjon munkát a környéken, és a becsületét is elveszítse. Azt mondta, én csak hátráltatnám őt abban, hogy valakivé váljon. Ádám megdöbbent. Erről soha nem tudott. Az apja 10 esztendeig titkolta előle ezt a találkozót. És te elfogadtad a pénzt? Kérdezte rekedten a férfi. A nő szemei haragosan villantak meg, majd azonnal el is lágyultak. Soha. Ott hagytam az asztalon. De a szavai elérték a céljukat. Elhitette velem, hogy én vagyok az akadály a boldogulásod előtt. Ezért írtam azt a hazug levelet, hogy többre vágyom. Azt akartam, hogy gyűlölj meg, mert tudtam, hogy csak így fogsz elengedni és elkezdeni a saját életedet. A sikereim minden egyes forintja abból a dagból született, hogy bebizonyítsam, nem a szegénység a bűnöm, hanem a világ igazságtalansága. Lili ekkor visszaszaladt hozzájuk, kezében egy marék vadvirággal. Nézzétek! Találtam egy ilyen fát, mint a rajzomon. Kiáltotta boldogan. Ádám és Petra egymásra néztek. A szárított napraforgó Petra kezében mintha hirtelen újra megtelt volna élettel. A múlt titkai, János úr kegyetlen zsarolása és az elvesztegetett 10 esztendő súlya most mind ott nehezedett rájuk a fa árnyékában. De a felismerés, hogy mindketten áldozatok voltak, nem pedig ellenségek, elhozta az első igazi enyhülést. Ebben a pillanatban Ádám megértette, hogy a CEO asszony nem bosszút állni jött, és nem is alamizsnát osztogatni. Ő is csak haza akart találni. A szárított napraforgó, amit 10 esztendeig őrzött, a térkép volt ehhez az úthoz. A falu csendje, a kert elhanyagoltsága és a kislány nevetése egyetlen nagy egészsé állt össze. Ádám, szólalt meg Petra, és a hangja most olyan volt, mint a tiszta forrásvíz. Én már nem akarok futni. Elfáradtam a CEO szerepében. Csak azt akarom, hogy ez a napraforgó újra a földbe kerüljön. Hogy valami élőt alkossunk a romokon. A férfi bólintott, és az öreg tölgyfa alatt, ott, ahol az apja egykor a tilalmakat osztotta, Ádám megfogta Petra kezét. Nem volt szükség több szóra. A szárított virág szirmai között ott rejlett az újrakezdés ígérete. A középső fejlődés ezen szakaszában a két lélek végre összeért, és bár a világ még mindig ott kísértett a háttérben Márkusz és a többi intrikus képében, ők már tudták az igazságot. Az igazság pedig szabaddá tette őket a múlt láncaitól, legalábbis abban a rövid, aranyfényű délutánban a régi falujuk szívében. Az élet olykor hasonlatos egy elhanyagolt kerthez, ahol a gaz alatt eltemetve kincsek vagy éppen fájdalmas titkok lapulnak, várva a pillanatot, amikor valaki végre elég bátor lesz ahhoz, hogy mélyre ásson. A falusi látogatás után Ádám lelke olyan volt, mint a felkavart iszap, zavaros, nehéz és nyugtalan. Petra szavai János úr zsarolásáról nem hagyták nyugodni. Aznap éjjel, miután Lili elaludt, és a csend rátelepedett a kis lakásra, Ádám felment a padlásra. Ott, a régi lomok és az emlékek poros halmai között keresett valami olyat, amiről eddig azt hitte, már régen elfelejtett. Egy sarokban, a régi szerszámos ládák mögött talált rá arra a tárgyra, amely 10 esztendeje érintetlenül állt. Ez egy poros fadoboz volt, sötét diófából faragva, rajta az apja monogramjával. János úr ebben tartotta a legfontosabb iratait, a telekkönyveket és a családi elszámolásokat. Ádám keze megremegett, ahogy megérintette a fedelét. A porvastagon borította a fát, és a levegőben a dohos papír és a múlt illata keringett. Amikor felnyitotta a dobozt, a zsanérok szárazon csikordultak fel, mintha a múlt maga tiltakozna a zavarás ellen. A doboz mélyén, a hivatalos papírok alá rejtve, Ádám egy köteg levelet talált. Egy kék szalaggal voltak átkötve, amely már teljesen kifakult az évek alatt. Ahogy kihúzta a köteget, a szíve a torkában dobogott. Megismerte a kézírást. Petra írta őket. Az a dőlt, elegáns, mégis határozott írás, amit 10 esztendeje nem látott. A borítékok sértetlenek voltak. János úr soha nem bontotta fel őket, de Ádámnak sem adta oda. Ott tartotta őket elzárva, mintha a fiát akarná megvédeni egy olyan igazságtól, amely nem illett bele az ő szigorú világképébe. Ádám leült a padlóra, és egyesével kezdte olvasni a leveleket. Az első dátuma 2013. októbere volt, alig 2 héttel azután, hogy Petra elment.
Ádám szemei előtt ködösödni kezdett a világ, ahogy a betűket formálta a sötétben. Ádám, bocsáss meg nekem, de az apád elhitette velem, hogy csak így maradhatsz becsületes ember. Azt mondta, én vagyok a gát a felemelkedésed előtt. De tudd meg, minden egyes lélegzetvételem érted van. Kérlek, ne gyűlölj, mert a szeretetem erősebb a távolságnál. A következő levél fél évvel későbbi volt, már a fővárosból érkezett. Ma kaptam meg az első fizetésemet a kis vendéglőben. Nem sok, de elteszem a felét, mert remélem, egyszer elég lesz arra, hogy visszatérjek hozzád. Sokat nézem a napraforgót, amit magammal hoztam. Te ott vagy minden egyes szirmában. Ádám érezte, ahogy a zokogás rázza a testét. 10 esztendeig abban a hitben élt, hogy a lánya gazdagság és a városi csillogás miatt hagyta el. 10 esztendeig táplálta magában a haragot, amely mint a rozsda, márta a szívét. És most itt volt a bizonyíték, Petra küzdött érte, minden áldott nap, amíg ő a saját önsajnálatában dagonyázott. Az utolsó levél dátuma 2020 volt. Ebben Petra már nem kért semmit, csak egyetlen lehetőséget. Már nincs szükségem pénzre, Ádám. Felépítettem egy világot, ahol senki nem bánthat. De rájöttem, hogy az üres palotában nincs kihez szólnom. Ha egyszer mégis találkoznánk, tudd, hogy soha nem adtam el magam. Csak erősebb lettem, hogy egyszer én védhesselek meg téged. Ádám ott térdelt a poros padláson, a kezében a 10 esztendőnyi néma vallomással. Az apja, János úr, akit ő tisztelt és követtem a szavait, ellopta az életüket. Elzárta a reményt egy fadobozba, és hagyta, hogy a fia keserűségben öregedjen meg. A düh, amit Ádám érzett, most már nem Petra felé irányult, hanem a sors és az elhunyt apa ellen. De a dühnél is erősebb volt a bűntudat. Mennyi mindent mulasztott el. Hány éjszakát töltött magányosan, miközben a válaszok ott voltak a feje felett, a padláson. Azonnal elindult a városháza melletti elegáns szállodába, ahol Petra lakott. Nem érdekelte, hogy késő van, és az sem, hogy a ruhája poros és gyűrött. A szemeiben a felismerés tüze égett. Amikor megérkezett a recepcióhoz, a portás kétkedve nézett végig rajta, de Ádám tekintete olyan elszánt volt, hogy nem mertek utat állni neki. Felment a legfelső szintre, a lakosztályhoz, ahol a CEO asszony pihent. Amikor Petra kinyitotta az ajtót, és meglátta Ádámot a kék szalagba átkötött levelekkel a kezében, az arca halálosan elfehéredett. Nem volt szüksége szavakra. A fadoboz titka feltárult. Sosem kaptad meg őket, suttogta a nő, és a hangja megremegett. Egyet sem, Petra, felelte Ádám, és a hangja reket volt a sírástól. 10 esztendeig azt hittem, elfelejtettél. Azt hittem, eladtad a szerelmünket a városi csillogásért. Apám elrejtette őket. Elzárta előlünk az életet. Petra belépett a folyosóra, és átkarolta a férfit. Nem volt benne gőg, nem volt benne a vasladi keménysége. Csak 2 ember maradt ott, akiket 10 esztendeig kínoztak a hazugságok. Ádám, én annyiszor akartam személyesen eljönni. De féltem. Féltem, hogy ha meglátlak, nem tudok többé erős maradni. Azt hittem, ha látod a sikereimet, majd megérted, miért kellett elmennem. De most látom, hogy mindketten a hazugságok rabjai voltunk. Beültek a tágas, elegáns nappaliba, ahol a város fényei úgy ragyogtak odakint, mint az ékszerek egy sötét bársonyon. Petra leült Ádám mellé, és mély levegőt vett. Ez volt az a pillanat, amikor a történetük egy másik, sötétebb fordulatot is vett. Ádám, van még valami, amit tudnod kell. Nem csak a szeretet hozott vissza. Amikor megvettem ezt az iskolát, bosszút akartam állni. Bosszút a múltért, az apádért, mindenért, amit elvettek tőlem. Azt akartam, hogy ez az intézmény, amit János úr annyira tisztelt, az én irányításom alatt térdeljen le. Azt akartam, hogy mindenki lássa, a szegény lány visszatért, és hatalmasabb náluk. Ádám megdöbbenve nézett a nőre. A vasladi maszkja mögött egy sebzett gyermek arca villant fel. Szóval az iskola megvásárlása csak egy fegyver volt. Igen, ismerte be Petra halkan. De amikor megláttalak az aulában Lili kezét fogva, minden megváltozott. Amikor láttam, hogy az igazgató pontosan azt teszi a lányoddal, amit az apád tett velem, rájöttem, hogy a bosszú nem hoz megváltást. Csak még több fájdalmat szül.
Rájöttem, hogy nem az intézményt akarom tönkretenni, hanem azokat a falakat akarom lebontani, amiket az emberek építenek egymás közé. Lily rajza ébresztett fel. Az a tiszta hit egy olyan világban, ahol mindenki elfér. Ádám megfogta a nő kezét. A bőre puha volt, de érezte rajta azt a finom remegést, amit csak az elfojtott érzelmek okozhatnak. Petra, 10 esztendőt veszítettünk el. De talán ez a 10 esztendő kellett ahhoz, hogy most itt ülhessünk, és ne csak 2 szerelmes fiatal legyünk, hanem 2 érett ember, akik tudják, mi az élet valódi értéke. Apám hibázott, és én is hibáztam, hogy hittem neki. De a levelek itt vannak. És mi is itt vagyunk. A fordulat ezen az éjszakán nem csak a levelek előkerülése volt. Ez a belső átalakulás pillanata volt. Petra rájött, hogy a hatalma csak akkor ér valamit, ha építeni tud vele, nem pedig rombolni. Ádám pedig rájött, hogy a büszkesége csak egy börtön volt, aminek a kulcsát az apja dobta el, de ő maga őrizte tovább. A poros fadoboz ott maradt az asztalon, nyitott fedéllel. Már nem volt benne titok. A levelek kikerültek a fényre, és velük együtt a remény is visszatért az életükbe. De tudták, hogy a külvilág még mindig ott van. Kovács úr intrikái, a dühös szülők és Petra üzlettársai nem fognak könnyen belenyugodni ebbe a fordulatba. A Vasladinek most meg kellett mutatnia, hogy a szívében lévő szeretet erősebb a tőzsdei árfolyamoknál és a társadalmi elvárásoknál. Ebben a fejezetben a 2 világ végleg összeért. Már nem volt falusi fiú és nagyvárosi CEO, csak 2 ember, akik 10 esztendő után végre elkezdték egymást igazán megismerni. A történetíve itt érte el azt a pontot, ahonnan már nincs visszaút a régi, magányos életekbe. A fordulat beteljesedett, és a horizonton felsejlett a végső összecsapás és a feloldozás ígérete. Ádám kiment az erkélyre, és mélyet szippantott a városi levegőbe. Már nem érezte az idegenséget. Most már tudta, hogy bárhol is legyen, amíg Petra és Lily vele vannak, ő otthon van. Végezetül Petra odalépett hozzá, és halkan megszólalt. Holnap mindent elmondunk Lilynek is. Ő a mi jövőnk, Ádám. A kert pedig, amit rajzolt, meg fog valósulni. Nem bosszúból, nem gőgből, hanem szeretetből. A férfi bólintott, és a sötét égbolton egy hullócsillag szántott végig. Talán az öreg János úr is látta valahol, és talán végre ő is meglelte a békéjét, látva, hogy a fia nem a porban maradt, hanem felemelkedett az igazsághoz. Az elbeszélés ezen szakasza lezárult, de a valódi próbatétel még csak most várt rájuk a jótékonysági bál csillogó kulisszái között. Az igazság, fiam, olyan, mint a tavaszi napfény, egyszerre melegít és világít meg olyan sarkokat is, amiket legszívesebben örökre sötétben hagynánk. Miután Ádám és Petra lelke végre összeért azon a sorsfordító éjszakán, a világ nem állt meg, hogy ünnepelje őket. Ellenkezőleg, a felhők gyülekezni kezdtek a horizonton. Az iskola falai között a suttogás már nem csak halkszellő volt, hanem folytogató vihar előjele. Kovács úr, az egykori igazgató, nem vonult vissza csendben a vereségébe. Bosszúvágya, mint a parázs a hamu alatt, tovább izzott, és csak a megfelelő pillanatra várt, hogy lángra lobbanjon. A jótékonysági bál előkészületei gőzerővel folytak. Ez az esemény volt az iskola évének fénypontja, ahol a város színejava megjelent, hogy megmutassa vagyonát és befolyását. Petra elhatározta, hogy ez a bál lesz az új korszak kezdete. Egy olyan korszaké, ahol nem a származás, hanem a szív nemessége számít. De tudta jól, hogy a régi rend hívei nem adják meg magukat harc nélkül. Egy reggel Ádám a konyhaasztalnál ülve talált egy borítékot. Súlyos, krémszínű papírból készült, a szélei finoman aranyozottak voltak. Amikor felbontotta, egy kalligráfikus meghívó hullott ki belőle. A betűk kunkorodva, büszkén hirdették, szeretettel várjuk az iskola éves jótékonysági estjére. A névsorban ott szerepelt az övé is, Petra kézírásával odaírva a lap aljára. Ádám ujjai végigsimítottak a dombornyomott papíron. Ez a tárgy volt a belépője egy olyan világba, amitől egész életében idegenkedett. Egy világba, ahol a külsőségek fontosabbak voltak a tartalomnál. Petra, én nem tartozom oda, mondta Ádám azon az estén, amikor a nő meglátogatta őket. Lily már aludt, a konyhában csak a hűtőhalk zümmögése és a teáskanna gőze törte meg a csendet. Nézz a kezemre! Ezek a sebek, ezek a kérgek nem a bári parketre valók. Én egy kőműves vagyok, nem egy herceg.
Petra megfogta Ádám kezét, és gyengéden az arcához szorította. Ádám, te több vagy, mint amit a munkád mutat. Te egy apa vagy, aki 10 esztendőn át a becsületét és a lányát védte. Ez a bál nem a gazdagokról szól többé. Ez rólunk szól. Arról, hogy megmutassuk nekik, az igazság nem a selyemruhákban lakik. Ha nem jössz el, Kovács úr és a hozzá hasonlók nyernek. Elhiszik, hogy sikerült elüldözniük téged. Ádám sóhajtott. Tudta, hogy a nőnek igaza van. De a félelem, hogy Lilit ismét megalázzák, ott márta a gyomrát. És Lili? Mit fogunk neki mondani? Lili a bál díszvendége lesz, felelte Petra büszkén. Az ő rajza lesz a központi dekoráció. Meg fogja látni, hogy az álmai valósággá válnak. A következő napok a készülődés jegyében teltek. Ádám számára ez egy különös, szinte szürreális időszak volt. Be kellett szereznie egy öltönyt, amit nem a turkálóban vett, hanem Petra személyes szabója készített el neki. Amikor a férfi a tükör elé állt a sötétkék, gyapjú szövetben, alig ismert magára. A tartása kiegyenesedett, a válla szélesebbnek tűnt. De a szemeiben ott maradt a vidéki ember gyanakvása. Közben a sötét oldalon is folytak az előkészületek. Kovács úr titkos találkozókat szervezett a legbefolyásosabb szülőkkel. Márkusz, Petra üzlettársa is jelen volt ezeken a megbeszéléseken. Márkusz nem a gyerekekért aggódott, hanem a profit miatt. Úgy érezte, Petra érzelmi kitörései veszélyeztetik a cég hírnevét a nemzetközi piacon. Ez az asszony elveszítette az eszét, mondta Márkusz egy füstös irodában, miközben a kalligráfikus meghívót pörgette az ujjai között. Egy kőművessel mutatkozik. Ha ez kiderül a bálon, a részvényeink ára a mélybe zuhan. Meg kell állítanunk, mielőtt tönkretesz mindent. Kovács úrnak megvolt a terve. Dokumentumokat hamisított, amik azt bizonyították, hogy Ádám csak a pénzért van Petrával, és hogy a férfi múltjában sötét foltok vannak. Azt akarták, hogy a bál csúcspontján mindenki előtt leplezzék le ezt a botrányt. Ádám mindenről semmit sem tudott. Ő azzal volt elfoglalva, hogy Lilit tanítsa táncolni a szűk konyhában. A rádió halk zenét játszott, és a kislány az apja lábfejére állva próbálta követni a lépéseket. Apa, te olyan vagy, mint egy király ebben a ruhában, mondta Lili nevetve. Ádám átölelte a lányát, és egy pillanatra elfelejtette minden aggodalmát. Ebben a tiszta pillanatban rájött, hogy miért is csinálja ezt az egészet. Nem Petráért, nem magáért, hanem Liliért. Hogy a kislány lássa, az apja bárhová be tud lépni emelt fővel, mert nincs mit szégyelnie. A bál előtti éjszakán Petra újra eljött. Feszült volt, a szemei alatt sötét karikák árulkodtak az álmatlanságról. Ádám, Márkusz megfenyegetett, vallotta be halkan. Azt mondta, ha nem fejezem be ezt az őrültséget, visszahívják a tőkét az iskolából. Azt akarják, hogy válasszak a karrierem és közted. És mit válaszoltál? Kérdezte Ádám, és a szíve összeszorult. Azt, hogy én már választottam 10 esztendővel ezelőtt, csak akkor nem voltam elég bátor, hogy kimondjam, felelte Petra, és a hangja most acélos volt. Holnap este mindenki látni fogja, ki is az a vasladi valójában. Nem egy gép, hanem egy nő, aki visszaköveteli az életét. Ádám megcsókolta a nő kezét. Érezte a kalligráfikus meghívó súlyát a zsebében. Ez a papírlap volt a hadüzenetük a világ ellen. Tudták, hogy a bálteremben farkasok várják őket, de már nem féltek. A 10 esztendőnyi hallgatás véget ért, és az előkészületek befejeződtek. Aznap este, mielőtt elaludt volna, Ádám még egyszer elővette az öltönyét. Megnézte a cipőjét, amit tükörfényesre tisztított. Aztán ránézett a polcon lévő régi kávésbögrére és az ezüst zsebórára. Ezek a tárgyak emlékeztették arra, honnan jött. A kalligráfikus meghívó pedig arra, hová tart. A két világ holnap este végleg összeütközik, és ő készen állt, hogy a romokon egy új világot építsen a lányának. A falu csendje és a város zaja most egyetlen közös pontban, a bálterem bejáratánál várakozott. Ádám érezte az apja, János úr szellemének súlyát is. Mintha az öreg ott állna a sötét sarokban, és figyelné, ahogy a fia átlépi azt a küszöböt, amit ő 10 esztendővel ezelőtt elzárt előle. De Ádám már nem az az engedelmes fiú volt. Ő egy apa volt, aki az igazságért harcol. A tetőpont előtti csend mindig a legnehezebb.
A levegő megállt a város felett, az őszi levelek nem mozdultak az ágakon. Mindenki lélegzett visszafolytva várta a holnapot. A kalligráfikus meghívók már mindenkinél ott lapultak, a bosszúszomjas Kovács úrnál, a rideg Márkusznál és a reménykedő Ádámnál. A kártyákat kiosztották, a játszma elkezdődött. Petra, mint egy hadvezér az ütközet előtt, még egyszer átnézte a terveit. De tudta, hogy a valódi győzelmet nem a stratégiák, hanem az őszinte érzelmek fogják meghozni. Lili békésen aludt, álmában talán már azzal a tölgyfával játszott, amit a rajzára tett. Ádám pedig ott ült a sötétben, és nézte a várost. A CEO asszony és a kőműves. 10 esztendő után végre ugyanazt az eget nézték, ugyanazzal a reménnyel. Az előkészületek véget értek. A holnap már nem a múlté volt, hanem az övék. A bálterem kapui kitárultak, és a fényáradat, amely az aulából kiáradt, szinte elvakította a várakozókat. Odabent minden a tökéletességről árulkodott, a kristálycsillárok úgy ragyogtak a mennyezeten, mint ezernyi befogott csillag, a levegőben pedig a drága parfümök és a friss virágok illata keveredett a halk kamarazene dallamaival. Ez volt a pillanat, amire a város krémje egész évben készült, ahol a látszat volt az egyetlen érvényes valuta. Ádám ott állt a bejáratnál, és érezte, ahogy a sötétkék öltönyszövete alatt a szíve vadul kalapál. Egy pillanatra újra a 10 esztendővel ezelőtti, porban hagyott fiúnak érezte magát, de ekkor egy puha kés simult az övébe. Petra volt az. De már nem a vasladi, akitől mindenki tartott. Erre az estére levetette a tűzpiros, harcias selymet, és helyette egy ezüst színű estéi ruhát öltött. A ruha anyaga olyan volt, mint a holdfény a tó tükrén, lágyan hullámzott a mozdulataira, és minden egyes lépésnél ezüstös szikrákat szórt. Nem elrejteni akarta őt, hanem megmutatni a világnak a benne lakozó fényt. Ebben a ruhában nem egy CEO állt Ádám mellett, hanem az a nő, aki végre mert szeretni. Ahogy beléptek a terembe, a morajlás azonnal elhalt, majd suttogássá alakult. Az emberek nem hitték el, amit látnak. A hatalmas Petra asszony, az iskola tulajdonosa, kéz a kézben érkezett egy olyan férfival, akit sokan csak a munkaruhájában láttak az udvaron. Ádám érezte a gúnyos tekinteteket, a szúrós megjegyzéseket, amik mint apró nyilvesszők, záporoztak feléjük. De Petra nem engedte el a kezét. Emelt fővel, büszkén vonultak a terem közepére. Látod őket, Ádám? Suttogta Petra, miközben egy halvány mosolyt villantott a vendégek felé. Azt hiszik, az övék a világ. De ma este rá fognak jönni, hogy a világot nem a címeik, hanem az érzelmeik tartják össze. A bál megnyitója után, amikor a hangulat már oldottabbá vált, váratlan dolog történt. A zene hirtelen elhallgatott, és a tömegből előrelépett Kovács úr, az egykori igazgató. Az arca már nem volt hamuszürke, hanem diadalmas vörösben égett. A kezében egy kötek papírt szorongatott, a szemeiben pedig a bosszúvágy perzselő tüze lángolt. Mellette ott állt Márkusz, Petra üzlettársa, keresztbefont karral, hideg arccal. Elnök asszony! Harsogta Kovács úr, és a hangja betöltötte a hatalmas termet, elnyomva minden egyéb zajt. Kérem a figyelmüket! Itt az ideje, hogy lehújjon a lepel erről a szégyenteljes játékról, amit itt, a mi tisztelt iskolánk falai között játszanak. Petra megállt, és a tartása újra acélossá vált. Az ezüst színű estéi ruha mintha megkeményedett volna rajta, újra védelmező páncéllá válva. Kovács úr, ön hívatlan vendég itt. Kérem, távozzon, mielőtt biztonságiakat hívok, mondta Petra, de a hangja már nem volt remegő. Távozni? Ó, nem, majd csak akkor, ha mindenki megtudta az igazságot. Kiáltotta az igazgató, és a papírokat a magasba emelte. Önök azt hiszik, hogy Petra asszony a jótékonyság nevében hozta ide ezt az embert? Mutatott Ádámra. De a valóság az, hogy ez a férfi csak egy egyszerű szélhámos, aki a múltbéli kapcsolataikat használja fel arra, hogy kicsalja az iskola vagyonát. Itt vannak a bizonyítékok. Ádám úr már az apja idejében is csak a pénzért udvarolt Petrának, és most visszatért, hogy befejezze, amit elkezdett. A teremben felhördültek a szülők. Ádám érezte, ahogy a lába alatt megnyílik a föld. A vádak olyan súlyosak és képtelenek voltak, hogy egy pillanatra ő maga is elhitte, nincs menekvés. Kovács úr folytatta a dokumentumok felolvasását, amikben hamisított banki átutalásokról és titkos megállapodásokról esett szó. Márkusz ekkor lépett előre.
Petra, elég ebből. Az igazgató úr bizonyítékai megkérdőjelezhetetlenek. Választanod kell, vagy azonnal megszakítod a kapcsolatot ezzel az emberrel, és visszavonod a nevetséges ösztöndíjprogramodat, vagy a befektetők még ma éjjel visszahívják az összes tőkét az intézményből. Nem engedhetjük meg, hogy egy kőműves miatt dőljön romba egy ilyen birodalom. Petra arca most már valóban olyan volt, mint a márvány. De nem a félelemtől, hanem a mélységes undortól. Ádám érezte, hogy a nő keze megszorítja az övét. Ez a szorítás erőt adott neki. Odalépett Petra mellé, és egyenesen Marcus szemébe nézett. Az én becsületem nem eladó, és a lányom jövője sem, mondta Ádám, és a hangja olyan mélyen zengett, hogy még a legtávolabbi sarokban is hallották. Kovács úr, maga 10 esztendeje az apám mögé bújt, hogy elválasszon minket. Most pedig a hazugságai mögé bújik. De tudja meg, az ezüst színű ruha, amit Petra visel, nem a gazdagságról szól, hanem arról a tisztaságról, amit maguk már régen elveszítettek. A szülők közül többen elfordították a fejüket. Kovács úr gúnyosan felnevetett. Szép szavak egy munkástól. De a számok nem hazudnak. Emberek, nézzék meg ezeket a papírokat. Ebben a pillanatban a feszültség elérte a tetőfokát. A bálterem, amely az imént még az elegancia helyszíne volt, most a nyilvános ítélőszéké vált. Petra ott állt a támadások keresztüzében, Ádám pedig mellette, készen arra, hogy bármilyen árat megfizessen az igazságért. Az ezüst színű STI ruha ragyogása mintha elhomályosította volna a hamis papírokat, de a tömeg ítélete még bizonytalan volt. Ez volt az a pont, ahol a múlt és a jelen végső összecsapása megkezdődött, és senki sem tudta, ki maradt talpon a romokon. A bálterem feszült csendjében Kovács úr gúnyos nevetése úgy visszhangzott, mint a repett harang szava. Az egykori igazgató már győztesnek érezte magát, ahogy a hamisított iratokat lobogtatta a döbbent szülők előtt. Marcus, a rideg befektető, elégedetten húzta ki magát, hiszen azt hitte, sikerült sarokba szorítania Petrát. Ádám azonban érezte, hogy a mellette álló nő teste már nem remeg. Petra elengedte a férfi kezét, de nem azért, hogy hátráljon, hanem hogy végleg szembenézzen az ellenségeivel. Kovács úr, szólalt meg Petra, és a hangja olyan tisztán csengve töltötte be a teret, mint a hajnali mise harangja. Maga azt hitte, hogy 10 esztendő alatt nem tanultam meg, hogyan kell felismerni a kígyókat. Azt hitte, hogy egy ilyen gyenge hamisítvánnyal tönkreteheti azt, amit egy egész életen át építettem. A nő ekkor egy apró távirányítót vett elő az ezüst színű ruhája rejtett zsebéből. Egyetlen gombnyomásra a bálterem végében lévő hatalmas kivetítő életre kelt. De nem a tőzsdei árfolyamok jelentek meg rajta. A képernyőn Kovács úr saját aláírásával ellátott, titkosított könyvelési adatok villantak fel, amelyek világosan mutatták az iskola alapítványából elsikkasztott milliókat. A vendégek között elhaló suttogás, majd felháborodott moraj futott végig. Ezek az igazi számok, Marcus, fordult Petra az üzlettársa felé. Kovács úr 15 éven átlopott az iskolától, és maga erről pontosan tudott. Sőt, maga volt az, aki segített neki elfedni a nyomokat, cserébe a telekért, amire a luxusszállodáját tervezi. De elkéstek. A bizonyítékok már a hatóságoknál vannak. Marcus arca egy pillanat alatt hamuszürkévé vált, Kovács úr pedig dadogni kezdett, de a szavak már nem segítettek rajta. A biztonsági őrök, akiket Petra előre felkészített, csendben körbevették őket. A tömeg szétvált előttük, ahogy a 2 bukott embert kivezették a teremből. Ekkor Ádám lépett a mikrofonhoz. Nem volt rajta CEO öltöny, és nem voltak nála számadatok sem. Csak ott állt emelt fővel, munkában megkérgesedett tenyérrel. Hölgyeim és uraim, kezdte Ádám, és a szavai mélyen zengtek a csendben. Azt mondták, én nem tartozom ide. Azt mondták, az én lányom rajzai nem érnek semmit. De nézzék meg ezt! A kivetítőn ekkor Lili eredeti rajza jelent meg, de olyan hatalmas méretben és olyan élénk színekkel, hogy szinte megelevenedett az egész udvar. A tölgyfa ágai átölelték a termet, a rajzolt gyerekek mosolya pedig mindenkit emlékeztetett arra, mi is lenne az iskola valódi célja. A becsület nem papírra írva érkezik, és nem is a bankszámlákon mérik, folytatta Ádám. A becsület abban van, hogy képesek vagyunk-e még hinni az igazságban, amikor mindenki más hazudik. Petra visszatért hozzám, de nem a pénze miatt szeretem.
Azért szeretem, mert ő az egyetlen, aki 10 esztendő után is látta a szívemben azt a fiút, akinek egykor megígérte a hűségét. Petra odalépett Ádámhoz, és elővett egy kis bársonydobozkát. Abból egy aranymedált húzott elő, amely egy finom láncon függött. Oda hívta Lilit, aki félénken lépett a szülei mellé. Petra a kislány nyakába akasztotta az ékszert. Lili, ez a medál a mi új életünk zselképe, mondta Petra elérzékenyülve. Benne van egy kép a napraforgó mezőről, ahol az apáddal elindultunk. Hord büszkén, mert te vagy az, aki visszahozta a fényt a mi világunkba. A kislány átkarolta mindkettőjüket, és abban a pillanatban a bálteremben megszűnt a gőg és a lenézés. Még a legkeményebb üzletemberek szeme is párás lett a látványtól. Az igazság nem csak győzött, hanem mindenkit megtisztított a bálteremben uralkodó mesterkélt látszattól. Petra ezüst színű ruhája már nem páncél volt, hanem a szeretet sugárzása. A zene újra felcsendült, de ezúttal egy lágy, magyar dallam volt, ami a régi falujukat idézte. Ádám felkérte Petrát táncolni, és ahogy körbeforogtak a parketten, a múlt minden fájdalma elszállt. Már nem volt szegény fiú és gazdag asszony. Csak két ember volt ott, akik 10 esztendő után végre hazaértek egymáshoz. A tetőpont ezen a ponton érte el a beteljesülését, a gonosz elbukott, a hazugságok kiderültek, és a család végre egyé vált a világ szeme előtt is. A bálterem fényei pedig már nem hidegen csillogtak, hanem melegen ölelték körbe őket, mint a lemenő nap sugara a domboldalon. Az idő, kedves hallgatóim, végül minden sebet beforraszt, ha hagyjuk, hogy a szeretet és a türelem balzsama átjárja a szívünket. Néhány hónap telt el a jótékonysági bál óta, az a feszült és ragyogó éjszaka pedig már csak egy távoli, tanulságos emlék maradt a városi krónikákban. Az ősz hideg szele elvonult, és átadta helyét a kikelet ébredező erejének. A természet, pontosan úgy, mint Ádám és Petra kapcsolata, újult erővel kezdett virágba borulni. Az iskola udvarán már nem a rideg beton és a gőgös csend uralkodott, hanem a változás vidám zsongása. Ádám ott állt az udvar közepén, a reggeli napsütésben. Már nem a kopott munkásruháját viselte, de nem is azt a feszülős, idegen öltönyt, amit a bálon kellett hordania. Egy kényelmes, sötétkék munkáskabát volt rajta, amely egyszerre tükrözte a méltóságát és a kétkezi munka iránti tiszteletét. Ő lett az intézmény műszaki vezetője, de a címe mögött sokkal több rejlett. Ő volt az iskola lelke, a férfi, aki minden elromlott zárat megjavított, és minden szomorú gyermekhez volt egy kedves szava. A keze még mindig kérges volt, de a mozdulatai kisimultak, a tekintetéből pedig eltűnt az a védekező gyanakvás, amely 10 esztendőn át kísérte. Petra az emeleti iroda ablakából nézte őt. Az asszony már nem volt a vasladi, akitől mindenki rettegett. Bár továbbra is ő irányította a birodalmát, a vezetési stílusa alapjaiban változott meg. A kíméletlen CEO szerepét felváltotta egy bölcs és megfontolt pártfogó alakja. Lemondott a felesleges luxusról, és a vagyonának jelentős részét egy olyan alapítványba fektette, amely a tehetséges, de szegény sorsú gyermekek felemelkedését segítette. Az ezüst színű STI ruha és a tűzpiros kosztümök a szekrény mélyére kerültek, helyüket pedig a meleg színek és a lágyabb anyagok vették át. Amikor lement az udvarra, már nem hajbókoltak előtte félelemből, hanem őszinte tisztelettel köszöntötték. Lili, kiáltotta Ádám, és a kislány azonnal ott termett mellette. Lili arca sugárzott a boldogságtól. Az új ösztöndíjnak köszönhetően nem csak a legjobb oktatást kapta meg, hanem végre barátokra is lelt. Azok a gyerekek, akik korábban lenézték őt, most ámulattal figyelték a rajzait, amik megelevenedtek az udvaron. Mert Ádám és Petra betartották az ígéretüket, Lili rajza alapján teljesen átalakították az iskolakertet. A régi, rideg falak helyére bokrok és virágágyások kerültek, a beton helyett pedig puha fű borította a földet. Ma van a napja, kincsem, mondta Ádám, és egy kicsi, de erős tölgyfa csemetére mutatott, amelynek gyökerei egy barna jutazsákba voltak csomagolva. Ez lesz a kerted szíve. Pontosan ott, ahová rajzoltad. Ekkor Petra is megérkezett hozzájuk. Megállt Ádám mellett, és a kezük önkéntelenül is összefonódott. Már nem volt bennük félelem a jövőtől, és nem volt bennük harag a múlt miatt sem. Megbocsátottak az öreg János úrnak is, hiszen rájöttek, hogy a félelem tette őt olyanná, amilyen volt. A levelek, amiket 10 esztendeig a poros fadoboz rejtett, most már nem sebeket téptek fel, hanem hidat képeztek a múltjuk és a jelenük között.
Közösen ásták ki a gödröt a kert közepén. Ádám erőtől duzzadó karjaival forgatta a földet, Petra és Lili pedig segítettek a csemetét a helyére illeszteni. Amikor a földet visszaterítették a gyökerekre, mindhárman érezték, hogy ez a fa nem csak egy növény, hanem az ő közös életük szimbóluma is. Egy életé, amely a porból és a félreértésekből indult, de végül a fény felé tört. Tudod, Petra, szólalt meg Ádám, miközben a kezéről leverte a földet, 10 esztendeig azt hittem, hogy a siker az, ha elkerüljük a fájdalmat. De most már látom, hogy a siker az, ha van kiért elviselnünk azt, és van kivel megosztanunk a gyógyulást. A siker az, Ádám, hogy végre merünk önmagunk lenni, felelte a nő, és a szemében a tiszta boldogság csillogott. Már nincs szükségem páncélokra. Van egy otthonom, és van egy családom. Az iskola új korszaka elkezdődött. Nem voltak többé klikkek, nem voltak lenézett ösztöndíjasok. Petra és Ádám példája megmutatta az összes gazdag szülőnek, hogy az emberi érték nem a bankszámlákon, hanem a cselekedeteinkben lakozik. Kovács igazgató és Márkus sorsa a bíróság kezébe került, az ő távozásukkal pedig a gőg is eltűnt a falak közül. Az este közeledtével, amikor a nap utolsó sugarai aranyszínűre festették az új tölgyfa leveleit, a kis család ott maradt az udvaron. Ádám átkarolta Petrát, Lili pedig a fa mellett játszott. A távolból a város zaja hallatszott, de itt, a kertben, csak a béke uralkodott. Hát így történt, kedves hallgatóim! Ez a történet emlékeztessen bennünket arra, hogy soha nincs túl késő az igazsághoz. Hogy a 10 esztendőnyi hallgatás is megtörhető egyetlen őszinte szóval. Hogy a kőműves és a CEO asszony világa nem is áll olyan messze egymástól, ha mindketten ugyanazt a napraforgó mezőt látják maguk előtt, amikor lehunják a szemüket. Vigyázzanak a szívükben őrzött levelekre, és ne hagyják, hogy a büszkeség dobozába zárják az álmaikat. Az élet olyan, mint az a kis tölgyfa csemete, ha szeretettel gondozzák, viharáló óriássá nő, amelynek ágai alatt unokáik is megpihenhetnek majd. Isten áldja önöket! Köszönöm, hogy velem tartottak ezen a hosszú és rögös úton. Remélem, hogy ez az elbeszélés adott önöknek egy kis reményt a holnaphoz. Találkozunk legközelebb, egy másik történetnél, egy másik asztalnál. Legyenek jók, és szeressék egymást, amíg tehetik.